Mindkét csapat számára rendkívül fontos volt a mérkőzés. A még nyeretlen cápák az egy győzelemmel érkező Szegeddel az első negyed végéig fej-fej mellett haladtak, aztán az utolsó percben a vendégek 2-3-assal 6 pontos előnyt szereztek. A második 10 perc döntetlennél zárult, így a nagy szünetre 6 pontos hátránnyal vonult le a házigazda. Fordulás után sem tudott közelebb kerülni ellenfeléhez a Nyíregyháza, a záró játékrész előtt 9 ponttal vezettek a tiszapartiak. A hazaiak megpróbáltak zárkózni, de 5 pontnál nem tudtak közelebb kerülni a Szegedhez, amely végül 86-78-ra megnyerte a mérkőzést. Nagyon örülök, hogy sikerült nyerni, idegenben mindig nehéz mindenki ellen, meg úgy fontosságú volt ez a mérkőzés, úgy gondolom mindkét csapatnak, nagyon örülök, hogy nyertünk. Rengeteget kell még dolgoznunk, mert igazság szerint a visszarendeződésünk az még mindig rossz volt. Még mindig sok eladott labdával játszunk, de ettől függetlenül boldog vagyok, mert sikerült megnyerni. Más elemekbe küzdöttünk, harcoltunk, és ez volt a legfontosabb, hogy innen győztesen térhetünk haza. További sok sikert kívánok a Nyíregyházának. Folytatnunk kell nekünk is a munkát. A mérkőzésen 9 pontot szerző Bazsó Bruno csapata 11 eladott labdájában és a Szeged 15 támadó lepattanójában látta a vereség legfőbb okát. Nem kezdtük rosszul a mérkőzést a múltkorihoz képest. A maival igazából a második negyedben volt gondunk. Hát sajnos sok támadó lepattanót engedtünk az ellenfélnek, ebből tudtak nagyon sok második szándékból kosarat szerezni. És úgy gondolom, hogy még az eladott labdáinkra is oda kellett volna jobban figyelni. A hazaiak edzője szerint a mindkét csapat számára fontos mérkőzésen a játék több elemében is gyengén teljesítettek, így nem is érdemeltek győzelmet. Először is szeretném gratulálni a Szegednek, mert úgy gondolom, hogy abszolút megérdemelten nyertek egy úgymond kiki mérkőzésen. Úgy gondolom, hogy a jövőt nézve most le kell ülnöm a vezetőséggel, mert biztos, hogy változtatás kell, és ha abban egyezünk meg, hogy ez én vagyok, akkor állok elébe, mert nyilván valami váltás kell, ezt látjuk, hogy 0-8, igazából a tények magukért beszélnek. A mérkőzés után a klub vezetése tárgyalt Pető Ákossal, majd közös megegyezéssel szerződést bontott a vezetőedzővel. A tabella utolsó helyén álló Nyíregyháza vasárnap az 5. körmend otthonában lép pályára. Azon a meccsen az eddigi 2 másodedző, Alberto Onya és Szollár Gergő irányítja majd a 2 cápákat.